Üdvözöllek! Ebben a videóban a robots.txt fájl megfelelő beállításáról lesz szó. Én azt tapasztaltam a seoacégedért.hu honlapomon, hogy ez a robots.txt fájl így szerepel, ahogy most látod. Azt kell tudni erről, hogy ezt nézik meg először a robotok, amikor a honlapra érkeznek, és gyakorlatilag arra hivatott ez a txt fájl, hogy ki lehet tiltani akár a robotokat, akár az egész oldalról, akár bizonyos aloldalakról. Ez még a fejlesztés időszakában jó lehet, de ez később ugye problémát okozhat, mert akkor nem fog feljönni a keresőben az oldalunk semmire sem. Én azt az információt kaptam az elértő embertől, hogy és ilyenkor mindenképpen egy programozóval érdemes felvenni a kapcsolatot, ha nem tudod, hogy egy ilyen dologban mi a teendő, hogy ezt innen ki kell törölni, és csak ezt a részt kell meghagyni, user agent után a csillag. Ez azért jó, mert így feltérképezhetővé válik az oldalunk, és nem lesz semmilyen probléma ezzel kapcsolatban. Most ilyenkor még ez így önmagában nem elég, rá kell kattintani a küldés gombra, és letölteni ezt a txt fájlt azért, hogy utána fel tudjuk tölteni a gyökérkönyvtárba a txt fájlt. Én itt FileZilla-val megkeresem a honlapom könyvtárát, seoacégedért.hu, és ide a gyökérkönyvtárba töltöm fel a módosított txt fájlt. Felül kell írni, ugye, ami már megvan, és ezzel gyakorlatilag átírtuk azt a fájlt, ami a honlapunk használ. Ilyenkor vissza kell ide jönni a Search konzolba, és le kell ellenőrizni, hogy jó-e. Itt látjuk is, hogy user agent után tényleg csak a csillag szerepel, tehát úgy tűnik, hogy jól dolgoztunk, ezt érzékelte a feltöltést. Utána pedig rá kell kattintani a küldés gombra, kérje meg a Google-t a frissítésre, tehát hogy küldjük be a Google-nek, hogy ez a robot.txt fájl frissült. Rákattintunk, kiírta, hogy sikerült, még később rá lehet nézni, hogy tényleg jól dolgozott-e, de ilyenkor gyakorlatilag már ez azt jelenti, hogy jól állítottuk be. No, ennyi lett volna csak ez a robots.txt fájl beállítása. Ha bármi kérdésed van, fordulj hozzám bizalommal a seoacégedért.hu honlapon. Sok sikert!